Sziasztok! Mielőtt elkezdjük az adásunk, meg szeretném köszönni a Decathlonnak és minden egyes Patreonos támogatónknak, akik hozzájárulnak ahhoz, hogy minden héten megjelenhessen a Kontra, és ezzel előre tudjuk mozdítani a hazai kerékpársportot. Ha te is úgy érzed, hogy támogatnád a Kontrát, akkor látogass el a Patreon oldalunkra, és lehetőségét mérten támogass minket. Előre is köszönjük, most pedig vágjunk neki a heti adag Kontráknak. Újabb Kontra Podcast, szép jó napot kívánunk mindenkinek, sziasztok! Belekezdhetnénk nagyon hosszú monológba, kiváló kezdcsinálóba, de nem fogunk, inkább négy magyar versenyző, akivel értékelni fogjuk a 2021-es szezont. Walter Attila, Dina Marci, Fetter Erik, Filutás Viktor, illetve Grósz Béla, de nem vele kezdtem, mert ő mégsem indult még Giron. Sziasztok! Sziasztok! Jó estét! Sziasztok! Hát most, hogyha nagyon szarpoint akarnék eltolni, akkor így a 90-es évek popkultúrájában, akkor mondhatnám, hogy New Kids on the Block, és Bodnár úrral, amikor egyeztettük itt a menetrendet, akkor azt gondoltam, hogy ezt nagyon-nagyon nehéz lesz összehozni, és valószínűleg versenyszezonban nem tudtuk volna így négyeteket összehozni egy kalap alá. Kicsit olyan lett volna, mint audienciát kérni egyébként az amerikai elnöktől. Nem tudom, amikor még én versenyeztem a magam lángosrugó szintjén, akkor nekem a téli aktivitásom leginkább abban merült ki, hogy hány kilót híztam. Ti éppen hogy álltok amúgy a plusz kilókkal így a off-seasonben? Úgy a legegyszerűbb, hogyha nem mérjük, akkor nincsen baj. És az első táborban derül ki, hogy akkor van egy 8 plusz. Erre nem mondok semmit. Én mérem, de még csak 7 plusz, úgyhogy igazából nincs para. Akkor igazából akkor lesz problémátok, onnan veszitek észre, hogy magas a túlsúly, hogyha egyfolytában defekteket kaptok az azonos légnyomásnál, nem? Hát mikor az első versenyen leszakadsz, akkor jaj, de sok volt ez a beigli. Amúgy van leszúrás első edzőtáborba? Van. Én még soha nem kaptam egyébként, de van. Egyébként relatív finoman kezelik még decemberbe, de mondják, hogy akkor ez sok. Illetve nem tudom, tehát hogy még nem jelentem meg ilyen 10-es testzsírral soha. Tehát mindig ilyen 7 körül volt. Mit tudom én, 7-2. Egyszer volt, emlékszem, valami 8-3, de az november legeleje volt. Ez egy ilyen, nem is tudom milyen, valami csapatmeeting volt igazából. Ott volt 8-3, és akkor mondták, hogy jó lenne, hogyha lejjebb menne, de ezzel én is így voltam, ez közvetlen a pihenő után volt. Eriknél mi a csúcs? Mondjuk egy olyan plusz, hát 6-7 kiló. Nem, az még nem. De egy 6-7-8 kiló az már volt. Csak hogy Filu nálatok például, mert oké, hogy World Tour szint, de hogy egy fokkal lejjebb foglalkozik ezzel valaki, vagy finom utalások csak, de vagy még az se? Én amikor egyszer januárban voltam egy InBody mérésen, és arra nagyon rákészültem, hogy top formában menjek ki a csapatomhoz, akkor 7,5 volt a testzsír százalékom, és azt mondta rá a főnök, hogy ne izguljak, még csak januárban, majd szezonban lejjebb megy. Tehát én büszkén küldtem neki a hetet. Gondolom előtte meg volt akkor a body pump is, nem, mint a rendes bodybuilding versenyen. Igen. És mi itt a bűnözés tárgya off-seasonben, srácok? Nálam a bélszínróló volt a favorit. Hát egyébként minden. Minden, ami jól esik. Persze. Evés, ivás, gyanánt. Alkohol, snackek. Nem tudom, én igazából nem eszek többet szerintem, mint a szezonban, sőt, szerintem én kevesebbet eszek, sőt, kalóriába biztos, viszont ugye napi 4-5 ezer kalóriaégetés az így kimarad, és azt azért megérzi a szervezet. Nem is eszek akkor a vacsorát, de ha beversz ugyanúgy egy burgert, mint mondjuk szezonban, akkor az egyből felugrik. Úgyhogy igazából én ugyanúgy eszek szezonban is, csak akkor ott lemozgom. Így off-szezonban meg szerintem már mindannyian tartunk ott, hogy tudjuk, hogyha nagyon elhízunk, vagy igazából mind a hárman gyakorlatilag vékony gyerekek vagyunk, nem tudunk igazán elhízni, úgyhogy nem nagyon stresszelünk erre szerintem rá, de ha elhízol, az a saját bajod lesz, tehát annál rosszabb lesz majd a szezonban elkezdeni. Úgyhogy én mondjuk most, amíg nyaraltam 2 hetet, addig ettem, ahogy jól esett, nem foglalkoztam semmivel. Most, hogy már itthon vagyok, most is igyekszem jókat enni, de azért már odafigyelek, hogy este nem úgy zabálok, úgymond, ahogy kedvem tartja, hanem azért átgondolom, hogy ma mit ettem, mert az januárban azért meg decemberben ciki úgy menni az edzőtáborról, meg hát ma ilyen a sport, ma már az első edzőtáborra olyan szárazon kell érkezni, mert különben te vagy a dagi fiú. De tényleg, Ati, ezt szerettem volna kérdezni, hogy egy Pinónak lehet többet egyébként, vagy ő is olyan szinten profi, meg sem próbálja. Jó, sok élményed nincs, tehát, hogy nem tudom, egy Walternak meg kell érkeznie korrekt súlyba, a Pinó meg megteheti? Vagy át se fut a fején ilyesmi, hogy dagin érkezzek?
Hát ez szerintem minden versenyzőnél más. Van, aki hajlamosabb rá, van, aki kevésbé. Így a versenyeken én azt láttam, hogy én pont ugyanannyit eszek, mint a többiek. Van, aki még vékonyabb, mint én, még szárazabb, főleg ugye az idősebbek, akár Pinot is. Gondolom ő amúgy eszik kevesebbet, mint én otthon, nem falatozik annyit, csak úgy. Nem tudom, nálunk azért eléggé lazán van ez kezelve, így a csapatban. Szerintem nem jó, sokkal rosszabb az a stressz, amit rátesz ez az egész, meg egyáltalán, hogy erről ennyit kell beszélni, úgyhogy vagyunk 20 éves gyerekek 60-70 kilóval, és a teljesítményünk a lényeg igazából, nem pedig, hogy lefogyunk. Pont Erik mondta nekem a Lombardia elején, hogy akkora vagyok, mint egy hordó, soha nem voltam még ilyen kövér, aztán egyszerűen nem tudtam elfáradni, a végéig nagyon jól éreztem magam, és ez szerintem azért volt, mert ennyire be voltam úgymond töltve, és lehet, hogy nem 66, hanem 68 kiló voltam, de a végéig kitartott ez az erő, úgyhogy én lehet jövőre kicsit ezzel a szemlélettel fogok menni, hogy inkább egyek jót, amikor jól esik, aztán majd úgyis a teljesítményedem múlik, nem a testzsír százalékodon. Jól érzem, hogy egyébként valahogy ennek az evésnek most felhoztuk egy ilyen picit pejoratív nézettel, meg pejoratív felhanggal, ahogy mondtad, Atti, de hogy van egy ilyen pszichés recharge hatása is egyébként, hogy akkor most így a kicsit ez a versenyszezoni kötöttség így eltűnik, és akkor lehet egy picit töltődni és lelazulni? Én szerintem lényegében pont ez a lényege, ez a 2-3-4 hét, hogy amúgy egész évben ezt nem tehetjük meg, és most nyilván ki fogjuk élvezni mindenféle túlgondolást nélkül, hogy most ezt nem ehetem meg, azt nem ehetem meg. Van erre elég időnk egész évben, most 2 hétig ezt elengedhetjük, ezt a gondolatmenetet. Feljön 4 kiló, feljön 6 kiló, akkor feljön, de fejbe azért ez kell, én szerintem. És egyébként Filutás úr mennyire van idézőjelben mondom megborulva, mert ezért ő csak pályázgat így októberben, novemberben. Tehát akkor ő gyakorlatilag 365 nap figyel. Én ezt így értem. Nem, mert nem visznek el versenyekre. Ha akarok, akkor odafigyelek, de nem tudom ezeket sokáig tartani, mert szellemileg megrogyok abba, hogy folyamatosan éheztetem magamat, és akkor ez ugye rámegy a teljesítményre. Én mindig úgy voltam vele, hogy amíg erős vagy, addig nem nézed, hogy hány kiló. Hogyha meg már elkezded méricskézni, hogy lehet, hogy azzal van a baj, akkor már biztos, hogy baj van, és akkor nem biztos, hogy a kilóiddal, és akkor erőszakosan elkezded fogyasztani magadat, mert gyenge vagy, és még gyengébb leszel. Én úgy fogom fel, hogy akkor mérem magamat, ha már amúgy is gyenge vagyok. Én egyszer mértem magam le idén, nem, hát már szerintem lemerült, kifolyt az elem a mérlegbe, annyira nem használom. De itt az evésen kívül mi az, amivel még lazítotok? Mert most tehát az egy kardinális kérdés, pszichésen megterhelő tényleg, azt el tudom hinni, hogy egész évben száraznak lenni, de hogy mi az, ami még ilyenkor elő? Ilyenkor belefér elmenni, meginni 1-2 italt, akkor is, hogyha amúgy... Nem hív senki, és csak egyedül mész ücsörögni, inni. Vagy nem megyek el, és akkor inkább itthon iszok egyedül, szóval az már belefér, nem úgy, mint szezonban, hogy minden nap, hanem mondjuk akkor már reggel is iszok, nem csak este. Nem, hát ilyenkor el lehet menni úgy túrázni, hogy a szezonban nem csinálod, mert teljesen más izmokat mozgat. Elmentem, és 1 hétig nem bírtam lábra állni konkrétan. Feltörte a sarkamat, véresre a bakancs. Emlékszel a szlovákiai táborra? Jó, tesóm, de az ehhez képest semmi nem volt, hidd el. Erik, emlékszel, amikor fel akartál állni az ágyból, és nem tudtál, és elestél? Ott voltak gondok. Mi támogattuk mindig hátulról a csapatot. Úgy futottak elő. Egyébként volt valamelyik ötökkel olyan, hogy éjszakába, étterembe, bárba megismertek titeket? Elmondom, mert már olvastam egyszer az Ázsia Dezeres Násennel. Azt hiszem egy interjút, hogy ő egyszer sorba állt egy üveg ginnel a boltba, és megkopogtatták a hátulról a vállát, és szurkoló volt, hogy biztos, hogy ezt meg kéne inni ma este. Múlt héten itt voltak nálam a belarusz barátom, és elmentünk bulizni, és összetűzésbe keveredtek magyar társasággal, és amikor már ment az ugrándozás, hogy akkor ki fog ütni, én ilyen térítő fél voltam, de akkor is valaki odaszólt, hogy te profi vagy, te ne verekedj. De nem ismert, szóval ilyen volt pont a múlt héten. De nem is verekedni mentem, hanem csak széthúzni. Mert verekedni országútisként úgy élmény, hogyha karbontalpúba csúszkálsz, és balettozol. Sok stabilitás nincs, akkor én már próbáltam. Vesztettem, lelövöm a poént. Jó, de te amúgy is vesztesz, te tornacipőbe is veszíteni szoktál. Na, akkor jövő héten kipróbálhatjuk. Akkor ez egy hivatalos kihívás? Ezt belerakhatjuk. Igen. Eurósport adja? Facebook Live. Vagy mint a Berkiék, 1490-ér lehet nézni. Én beraknám egy paywall mögé, és akkor szedném a jegyeket, 30% jutalékért megcsinálom a IT. Egyébként adásidőbe belefér, mert mostanában
dubai kritériumhoz szökő Waltert mutattuk egyedül országútról. Hát azt meg is kell, öcsém, ekkora melót. Nem azért dolgoztam, hogy ne adja le napi 3-szor az Eurosport. Ott meg volt egyébként beszélve, vagy csak úgy random mentetek? Minden meg volt. Kb. Csak az nem, hogy melyik körbe, de meg volt igen az egész. Szóval egy kicsit komolyabb vizekre vezve, és kezdjen Ati, ha van kedve, illetve kezdjen Ati, legyen oly kedves, hogyha saját maga sportigazgatója vagy, és ma este behivatod Waltert, mondanod kell neki egy jót ebből a szezonból, meg egy rosszat, akkor mit mondanál? Mivel vagyunk elégedettek, mivel kevésbé? Hát elégedett vagyok igazából az eredményeimmel. A jövőre reméljük még több lesz, de így első évnek szerintem mindenképp jó volt. És elégedetlen vagyok az elszalasztott lehetőségekkel, mert idén is lehetett volna sokkal több mindent csinálni, de sokszor okosabbnak, vagy inkább úgy mondom, hogy tökösebbnek kell lenni. Úgyhogy igazából ez a kettő. Erik? Nyilvánvalóan a sikereknek örülök. Mondjuk az első fele kicsit alakulhatott volna jobban a szezonomnak, de talán kellett az is ahhoz, hogy aztán a nyaram meg a szeptemberem jó legyen, meg jól alakuljon. Úgyhogy így összességében én szerintem ez egy jó szezon volt, és az, hogy így 2 győzelemmel tudom zárni az idényt az első profi szezonomban, szerintem az így egy álomszerű kezdés volt. Marci? Ha jól tudom, akkor én vagyok az egyetlen ebből a jeles társaságból, aki nem nyert idén versenyt. Úgyhogy azt nem tudom mondani, hogy ezekre büszke vagyok, mert nem nyertem tulajdonképpen semmit, mert mind a 2 trikót sikerült elveszteni az utolsó nap. Viszont szerintem elég nehéz versenyeken sikerült fölvenni ezeket a trikókat, mármint a hegyi trikót. Büszke vagyok a Girora, és Erikkel ellentétben nekem meg pont, hogy a szezon első fele sikerült jól, a második nem annyira. Az a comeback a Giro után ez nem sikerült valami jól, nem igazán voltam formában, majd arra jött illetve még egy betegség, és akkor ott véget is ért nekem augusztusban. Tehát az abszolút ott negatív. Viktor? Ez egy nehéz kérdés, mert ez az évem egy nagy nulla volt minden szempontból. Amire büszke tudok lenni, vagy büszke tudnék lenni, az az, hogy egy olyan mélypontból visszajöttem a Covid után, hogy magamnak is le a kalappal. Az nagyon jó volt, hogy utána egy ilyen szellemi és testi rokkantság után sikerült mondjuk megvédenem a trikómat, az nagyon kellett. Az, hogy utána évvégén most például pályán tudtam 4:20 alatti időt produkálni, az megint csak álomszerű volt, mert amikor készültem rá, se sikerült, most pedig csak beesett egy ilyen év végére, ez nagyon jó volt. Hát, szóval így ezekkel az eredményekkel elégedett vagyok, amikkel nem vagyok elégedett, az pedig az, hogy komolytanul félváról vettem a szezont, és sokkal több verseny is jobban szerepeltem volna, mint ahogy szerepeltem, szóval meg kéne komolyodni. És egyébként hogy van az egészséged? Így a Covid után? Azért neked eléggé komolyan elhúzódott. Hát mai napig érzem, szóval most se vagyok az igazi. Tipikus olyan érzésem van, hogy még ha el is tudnám törni a hajtókart, bennem motoszkál az, hogy mi van, ha mégsem. Plusz hát a pulzus tartományai azok még mindig fel vannak borulva, nem az igaziak, és nagyon változó a formám, szóval egyik nap még nagyon erősnek érzem magam, a másik nap pedig ugyanattól, amit előző nap könnyedén el tudtam végezni, vagy edzés, vagy akár verseny, az másnap ilyen 3 napra visszamenő, vagy 3 napra, hogy mondjam, kipihenendő terhelést tud adni. Szóval ilyen nagyon-nagyon furcsa most a szervezetem, sajnos. Erre amúgy a World Tourban azt mondják, hogy az edzés segít, jó, a rendszeres. De rendszeresen nem edzek, mert csak akkor edzek, hogyha te itthon vagy, és te meg sokat utazol, szóval így elég nehéz. Igen, ezt jövőre mondtam is a csapatnak, hogy jó lenne azért, ha visszavennék, mert azért kéne itthon edzeni sokkal többet, hogy a Viktor is jól menjen, meg én is akkor megyek jól, úgyhogy... Emlékszem, amikor mind a ketten rosszul mentünk, és te írtál először, hogy nem edzettünk együtt, és milyen szarul megy. Szerintem a Giro előtt sokat edzettünk előtt, meg az OB előtt is. Amúgy, hogy itt Covid témánál vagyunk, többi srácot titeket mennyire terhelt meg most, ha nem is fizikálisan, de mentálisan az egész szituáció, minden eljárás, prevenció és ezzel járó hajcíő? Hát engem gyakorlatilag semmennyire. Nem tudom, hogy, de így, hát ez így van. Nekem gyakorlatilag, amíg nem kapom el, úgy vagyok, hogy semmi közöm hozzá. Teszteket el kell végezni, a repülőutakat hát be lehet szívni, úgymond, hogy
küldtek haza, akár erről a mostani dubai rendezvényről is, már itt Ferihegyről, hogy nincsen PCR-tesztem, de már így egyre, sőt már az elejétől kezdve igazából úgy vagyok ezzel, hogy ez most egy ilyen szitu. Szerintem mi így mindannyian viszonylag jól kijöttünk ebből. Talán Viktor a legkevésbé, mert ő elkapta, és neki lassan folyt le. Én próbálok úgy hozzáállni, hogy ne pazaroljak egyetlen felesleges energiát se, egyetlen felesleges kalóriát se arra, hogy én ezen töprengek, hogy jaj, de rossz, most van ez a Covid, mert igazából ez van mindenkinek, aztán így is lassan kezdünk visszatérni a normálba. Persze jobb lenne a normál, de én soha nem töprengtem, hogy most miért is van ez az egész. Én élveztem igazából az egész itthon maradós időszakot, pont akkor költöztem össze a párommal, úgyhogy nagyon jól kijött ez a 6 hónapos kis szünet. Életemben nem pihentem ennyit, de szerintem senki. Nekem is amúgy hasonló volt, inkább, hát talán maga az utazás, meg ez a rengeteg PCR-teszt, meg kemény szabályok a versenyeken, meg ilyen dolgok, az már úgy zavaró volt úgy a vége fele, meg leginkább amúgy az utazás, hogy megszűntek a fapados közvetlen járatok, vagy hát a legtöbb, úgyhogy mindig 1000 átszállással kellett menni mindenhova, meg hazafele, úgyhogy az egy picit macera volt, plusz ehhez igazítani mindenféle Covid-tesztet, úgyhogy ez a része amúgy nem volt a legjobb, de a másik része, hogy például tavaly eléggé sokat otthon voltunk, és csinálhattunk olyan dolgokat, amiket amúgy egy normál szezonban nem igazán, meg volt egy picit több szabadidőnk. Azt én nem annyira éreztem negatívnak, inkább hát annyira pozitívnak se, de ha valamelyik közül választani kéne, inkább azt mondanám, hogy ez egy ilyen pozitív pár hónap volt számomra. Szóval annyira nem idegeskedtem így az elmaradt versenyek miatt. Igazából engem se viselt meg annyira fejbe. Ahogy így bejött a Covid igazából tavaly, hazajöttünk Spanyolországból, leállt a szezon, és én utána gyakorlatilag elköltöztem otthonról, tehát nálam meg ezt így pont az ellenkezőjét váltotta ki, hogy én arra rájöttem, hogy most már annyira nem egészséges a szüleimmel lakni. Igazából ez csak egy ilyen felismerés volt, és sok minden nem befolyásolt. Én is ezeket az utazásokat tudom mondani, tehát az elmúlt egy évből azt hiszem, hogy annyit szívtunk ezekkel az utakkal. Amsterdamban már annyiszor voltunk, hogy most már egyszer tényleg kimegyek, megnézem a várost. És emlékszem, hogy amúgy egyszer nem engedtek minket fel a repülőre, Ati is ugyanúgy beszívta a másik reptérről, mert nem is tudom, hogy 3 órával indulás előtt kellett valami gyors teszt. Már nem engedett. És ezt konkrétan aznap vezették be, amikor mi repültünk. Úgyhogy mind a kettőnk megcsúszott egy napot. Az egy kicsit amúgy így stresszes volt, mert nem tudtam. Tehát ott engem küldözgettek én utolsó pillanatból az egyik terminálról a másikra, meg vissza, és akkor az lett a vége, hogy jó, menjél haza, fiam, vagy menjél egy szállodába, majd holnap újra próbálkozunk. Igazából ennyi volt. Az egy stresszes nap volt, de azon kívül meg előbb kell odaérni a reptérre, és ennyi. Nekem még ez hozzáfűzni velem az, hogy konkrétan posztraumás stressz szindrómám van, hogyha külföldön kell PCR-tesztet végezni, mert megint attól félek, hogy kimaradok karanténba. És az olasz karantén után, ahol nem volt fűtésem, meg melegvizem, meg normális ennivalóm, azután én többet ilyet nem akarok. Állandó gyomorgörcsel állok neki, mondjuk beállni a sorba egy PCR-teszten külföldön. Állandóan. De az az igazi félelem, amikor félsz, hogy mondjuk a Blahalúza téren kirabolnak, vagy valami ilyesmi. Csak klasszik mindig, amikor meglátsz autózás közben egy rendőrt, és azonnal jön az ilyen alantas félelem. Igen. Mondjuk nem autózok, mert nincs jogosítvány. De ha autózik, mert én elviszem mindenhova. Akkor félek Ati helyett is. Az úgynevezett sofőröt megszólalt. Akkor igazából Walter a Filutás Viktor sofőrjét halljuk. Csak ha én akarom. Maradjatok velünk, mert egy rövid reklám után folytatjuk a beszélgetésünket. Remélem, hogy nem felejtettétek el, hogy folytatódik a Kométa Cyclocross sorozata. Ezúttal Magyarország egyik legkedveltebb pályán csapnak össze a szakák szerelmesei, a Miskolci Borsod-crosson, amit többek között a Decathlon támogatásával rendeznek meg. Ha indulnátok, legyen szó felkészült crossosokról, vagy akár lelkes hobbista lennél, és csak most gondolkozol az első versenyeden, akkor látogass el a sportnaptár.hu oldalra, ahol minden információt megtalálsz a versenyről. Mennyire volt más a 21-es szezon, hogy végre egy komplett márciustól októberig tartó szezon volt a 20-as tömörítetthez képest? Nagyon hosszú. És melyiket élveztétek jobban? Tavalyit. Ideit. Nekem döntetlen mind a kettő. Igazából nem biztos, hogy nekem ezt kéne mondani, mert idén minden úgymond jól sikerült, meg nagyon sok jó versenyen is voltam, de én is a szezon második felébe
attól, hogy voltak jó versenyeim, gyakorlatilag csak jó versenyeken indultam. Én nem mindig mentem kifejezetten jól, de azért fejbe is, meg testbe is azért eléggé elfáradtam így a fél éves szezon után, hogy gyakorlatilag a Giroval már volt egy ilyen érzés bennem, mint tavaly, hogy akkor most itt végeztünk, és ott jártam, nem is tudom, 30-40 versenynapnál félúton. Így a második fele nehéz volt nekem a szezonnak, a tavalyi meg nagyon gyorsan eltelt, meg hát tényleg jó volt az itthon töltött idő, végig úgy álltam ahhoz hozzá, még az előzőhöz visszatérve, hogy most ezt ki kell használni, ezt a több hónapot itthon, mert ilyen gyakorlatilag hát bízunk benne, hogy nem lesz a mi életünkben már, hogy versenyzőként, még aktív sportolóként megtehetjük, hogy ennyit itthon vagyunk. Egyértelműen ez volt a jobb szezon nekem, de én ugyanúgy élveztem az előzőt is. De mi nehezebb egyébként, hogyha így bum-bum-bum egymás után jönnek a versenynapok, és benne van az a, most hogy azt mondom, fosás, hogy lefeküdtök, akkor vége az egésznek, mert lepörgött másfél hónap alatt az egész. Vagy amúgy az, amit Atti, te mondtál, hogy így május végén már benned van 30-40 versenynap, és hogy még csak az év fele van. Nekem inkább az volt a nehéz, hogy ezzel a Giroval azért magamnak nagyon magasra tettem a mércét, és szerettem volna az év hátralévő részében is hasonlóan jó eredményeket elérni. És erre így egy picit rá is görcsöltem szerintem, bár akkor még nem tűnt ez fel. Ugyanakkor élveztem is ezt a helyzetet, meg ezt a dolgot ki tudtam élvezni, amit így elértem. Szerintem ezt Marci el is tudja mondani, hogy a Giron nem, főleg nem akkor, mikor a rózsaszínben voltam, akkor nem voltam stresszes, inkább a vége felé, hogy megmaradjon az a jó összetett eredmény, de a többi versenyen én úgy éreztem, hogy mindenhova valamiért úgy érzem, hogy nekem oda nyerni kell, vagy valami olyat alkotnia, hogy meg tudjam mutatni, hogy nem véletlen vettem fel azt a trikót, nem csak volt egy-egy jó napom, hanem tényleg méltó vagyok rá, úgymond. Úgyhogy emiatt volt nekem minden verseny egyre nehezebb. Aztán így a vége fele sikerült ezt így realizálni magamba, hogy ez lehet a probléma, hogy én tudom, hogy méltó vagyok rá, meg hogy bennem van ez az eredmény, de nem kell erre rástresszelni, és onnantól így főleg az utolsó versenyek elég jól mentek, és sikerült még olyan eredményt elérni, amire büszke lehetek idén. Mivel a tavalyi szezonom az nem volt legjobb se a Covid miatt, aztán a balesetem miatt is, így inkább azt mondanám, hogy az idei szezon az nekem sokkal jobban fekszik, meg tetszett. Szóval igen, én egy rendes szezon amúgy, jó, nyilván nem volt annyi versenynapom, mint Attinak, közel se, szóval lehet, hogy egy 70-80 versenynapos szezon után azt mondanám, hogy ez azért húzas volt, de így, hogy csak 40-45 versenynapom volt, így azért voltak így hetek, hónapok, amikor otthon voltam, és ha edzésben nem is, de úgy fejben kikapcsolhattam egy kicsit. Szóval nekem így ez a normál szezon nem volt vészes egyáltalán. Marci, neked ugye azt beszéltük még az interjúnknál, hogy azért az év eleje eléggé erősen sikerült. Igen, viszont az év második fele annál gyengébbre. Tehát, hogyha ezt így lehet mondani, akkor nekem azért elég hasonló szezonom volt, mint tavaly. Tehát, hogy tavaly is az év eleje az így jól indult, meg úgy jól kezdődött a szezon, és elég magas elvárásokkal álltam oda a következő versenyekhez. És akkor az év végére meg nem tudom, ott nem sikerült magamra találni, de ott meg annyira rövid volt, hogy már sokat nem lehetett javítani a formán gyakorlatilag, mert vége lett gyorsan. Most meg tök jó volt, hogy jó formában voltam januárban, oké, töröltek egy pár versenyt februárban, de aztán így márciusban sikerült elkezdeni, úgy megvolt a lendület, és ez valahol a Giro közepén tört meg ez a lendület, valószínűleg megrogytam, és utána meg valahogy így nem találtam magamra egész egyszerűen. Tehát, hogy mivel ott nekem augusztusban véget is ért, ez is azért egy ilyen rövidebb szezon volt. Oké, 40 pár versenynappal, de ez a Giro miatt ennyi. Én jobban szeretem, hogyha egy szezon az hosszú szezon, mert hogyha mondjuk így mint tavaly, hogy be akarnak zsúfolni mindent egy pár hónapba, hogyha mondjuk ott pont nem vagy formában, akkor az a szezonod egyenlő azzal, hogy nem vagy jó formában abban a szezonban, de hogyha mondjuk bekezdesz, mint Marci, és nagyon jól mész év elején, de ez a lendület alább hagy, akár tarthatsz egy kis pihenőt szezon közben is, és akkor a szezon végére magadra tudsz ismét találni. Én ezt jobban szeretem, hogyha egy teljes rendes szezont lenyomunk, mint hogy nem csinálunk semmit, aztán mindent bezsűrítünk egy-két hónapban, ez nekem nem jött be tavaly. Idén meg sajnos nem versenyeztem annyit, amennyit szerettem volna, mert sötétségben voltam tartva a csapatvezetőm által, szóval végre szeretnék egy rendes szezont kerékpározni, szóval remélem lesz egy
jövőre. Hogy van nektek olyan ember, bár nálam mondjuk alap a válasz talán, akinek adtok a véleményre, ne az edzőtöket mondjátok, létszi, lehet bárki, családtag, barátnő, mondjuk Attinál elég egyértelmű a dolog, szóval van olyan, akivel mindent, de tényleg mindent megbeszéltek, és adtok a véleményére? És ha ő valamit mond, akkor arra nagyon odafigyelsz, Atti? Hát igen, a Filunak a véleményére nagyon adok, bármit mond. Én téged akartalak mondani. Hát mi így egymásnak amúgy adunk tényleg a véleményére. Bízom benne, hogy Viktor a jövőbe többet ad a véleményemre, én meg, hogy kevesebbet az övére. Szerintem ez egy produktív lesz mindkettőnknek. De hát nekem ugye egyértelműen édesapám, akivel a legtöbbet bringázok meg, akinek gyakorlatilag vakon megbízok a tanácsába. Vagyis hát mondom inkább, hogy bíztam minden évben, szerintem egyre jobb több helyről tájékozódni, úgyhogy ahogy így lassan felnövünk, rájövünk, hogy nem mindent tudnak a szüleink, aztán én is rájövök erre, de aztán rájövök újra, hogy milyen sokat tud, úgyhogy amiben nem hiszek apámnak, arról megkérdezem a Filut, és szerintem akkor egy ilyen jó kombót kapok. Vagy egyszerűbb lenne azonnal kihagyni apukádat belőle, és a felesleges körök. Lehet, ez lesz. Hát én is apukámat mondanám, de nyilván ő már annyira nem tud így kerékpársport, meg a profi kerékpársporton belül bármi tanácsot adni, mert általában én mesélek neki ezekről a dolgokról, de így egészen eddig mindent tőle tanultam, úgyhogy mostanság szerencsém van azzal, hogy igazán jó szakemberek vannak a csapatunknál, akik már láttak pár versenyt, meg komoly versenyzőket, úgyhogy ha bármilyen kérdésem van, vagy csak simán adnak egy tanácsot, azt azért megfontolom, meg megfogadom. Hát a csapaton belül leginkább a Sean Yates-szel vagyok kapcsolatban, akivel úgy egészen sokat kommunikálunk, és azért adok a véleményére elég rendesen. Meg nála az időfutamban is elég sokat tanultam, meg hát még szeretnék is tanulni, és úgy érzem, ott még van is mit fejlődnöm, szóval ez szerintem így egy jó kombó lesz. Én igazából nyilván azt csinálom 100%-ban, amit az edzőm, illetve a sportigazgató mond, tanácsol, tehát hogy ezt a részt át is ugorhatjuk, tehát ugyanígy vagyok, vagy hasonlóképpen, mint Erik. Nyilván a szüleimre, tehát hogy rájuk hallgatok a legjobban, és talán egy ember tudnék így mondani, akinek még így érdekel a véleménye, és ez a Cser Gabi. Cser Gabival nőttem föl, nagyon-nagyon sok mindenbe segített, és szerintem hozzájárult ahhoz, aki mi így most lettem, úgyhogy természetesen az ő véleményére még most is adok. Én már ugye mondtam egyszer Attit, neki a véleményére adok, apukájára is, még akkor is, hogyha könyörögnem kell érte, hogy edzem, mert nem vállal el, de hogyha mond valamit, azt megfogadom. És egy ideig nekem is apukám volt az, mivel ő is nagymúltú kerékpáros ugye itthon, szóval sokan tudják az eredményeit, nem fogom elkezdeni sorolni őket. Egy ideig mindent úgy csináltam, ahogy mondta, de hát ugye ebből egyszer csak ki kellett nőni, mert nem minden úgy jó, ahogy ő mondja. De most jelenleg hát nincs olyan ember magamon és a Walterékon kívül, akire úgy igazán hallgatnék. Ez nagyon megtisztelő. Hát jó, de most érted, apukát tanult, te meg jó fej vagy. És még el is visz kocsival. Persze, és még hogyha hívom, akkor értem is jön, ahol vagyok, szóval miért ne hallgatnék rá, hogyha cserébe elvisz oda, ahova szeretném. Ilyen benzinárak mellett. Még jó, hogy elektromos az autója szerencsére. Ó, tényleg, nézem az Instagramját, bocsánat, valóban. Mondjuk parkolni ne engedje magától, mert a múltkor is majdnem összetörtünk egy autót. Az én voltam, a Skoda nagyon jó. Ez is ki lesz vágva. Hogy rákontrázzak itt Gergő kérdésére, jegyzetemben úgy volt felvezetve, hogy az arany generációja a magyar kerékpársportnak. Ugye az utóbbi év így a népszerűségén a kerékpárnak azért csak erősen dobott. Van olyan, aki viszont ilyen fogadatlan provokátorként próbálja itt tolni nektek a dumát, és mindenképpen olyan tanácsokat adni, amiket viszont abszolút nem vagytok fogékonyak? Én ebben nem szeretnék megszólalni. Ez nagyon bölcs, ezt tőlem tanulta. Ebben nem szeretnék részt venni. Akkor most Attila lesz a magyar hangod? Hát remélem, nem. Mert ő viszont kimondja azt, amit én nem akarok. Ez egy ilyen magyar betegség, hogy mindenki mindent jobban tud. Tehát a kanapé előtt, aki a focizunk, csak a pályán nem annyira. De most ez így full nevek nélkül. Persze, hát csomó ilyen ember van. És elérte már azt a mennyiséget, ahol ezt így rendesen filtereznetek kell? Hát nem, hát akinek nem érdekel a vélemény, arra nem figyelek oda. Megköszönöm a tanácsát, és még mielőtt befejezni, elmegyek. Etter úrnak mik a tapasztalatai? Hát név szerint én se tudnék mondani, de ugyanúgy azt tudom, hogy azért komment szekciókban, meg ilyen helyeken azért mennek a
a tudások, de nem annyira szoktam amúgy olvasni. Legtöbbször Ati szokta küldeni, és a legtöbb ebből az áll, hogy Erik, jó versenyző, de a beszédet azt ne erőltesse. De mondjuk nem azért fizetik, nem? Úgyhogy ezek a kommentek általában érkeznek. Közben kerestem egy kommentet, amit én lementettem, és be fogom kereteztetni. Országúti kerékpáros nevű roppannívós csoportban volt, pálya talán Európa vagy világbajnokság alatt, azt kommentelte az egyik eredmény alá, hogy hogyan viszonyítsunk országúti versenyszámokhoz a helyezési számaikat. Egy országúti VB mezőnyén 80-100 fős mezőny kell, itt pedig, ha jól tudom, 28 fő indult, amelyek között a fele féllábú. Hát de most viccen kívül ez egy jó kérdés. Szerintem ez a komment viccen kívül igaz, tehát ez egy teljesen jogos komment. Ezt amúgy igazából én írtam. Ti mennyire olvastok kommentet? Ati, konkrétan te például Giro alatt fárasztod magad ezzel, vagy csak a marhára unatkozol? Hát hajlamos vagyok elolvasni ilyen napi 1000-1500 kommentet. Hát jókat mulatok rajta. Igazából nem csak olyan dolgokat, aminek értelme van, de néha olyan is becsúszik, de nem csak a sporttal kapcsolatos, hanem mindenhol így az emberek vélemények kicsit jobban érdekel. Már bár olyan tőlem teljesen független témától is, meg ott lehet az igazán vicces dolgokat megtalálni szerintem, de belefutok én is rossz kommentekbe, úgyhogy így szezonban azért ajánlott ebből tényleg visszavenni, vagy úgy helyén kezelni, úgyhogy én rájöttem, hogy szeretek kommenteket olvasni, úgyhogy inkább megtanultam kicsit helyén kezelni. Még egy ilyen Giro során is érkezett negatív komment, és 1000 jó gratuláció mellett egy rossz is rosszul tud esni, úgyhogy bármilyen, mikor mondjuk elvesztettem a trikót, jött olyan komment, hogy sok ez a verseny, még nekem ideje feladni, akkor 5. voltam összetettbe, nem igazán gondoltam, hogy fel kéne adni, de hát van, akinek így jön le. Ugye ezek hozzá nem értő emberek, akikben legtöbbször csak rossz indulat van, úgyhogy ezt ha az ember megtanulja kiszűrni, akkor viszont talál igazi gyöngyszemeket is a kommentek között, úgyhogy én nem mindig csak cikkeket olvasok, vagy podcastokat hallgatok, hanem így átnézek egy Index vagy Telek cikk alatt átnézem a kommenteket, mert tényleg igazi gyöngyszemekre lelek. Erik, azt kérdezném, hogy volt már olyan, hogy leálltál valakivel neten vitázni, vagy ilyen mélységekben nem süllyedsz? Ja, nem, még soha. Még ilyesmi nem. Hát talán már volt, hogy kommenteltem valamit, egy gifet, talán egyszer még régebben, úgy valami ilyesmi volt még valamilyen apukának, de azt is csak így viccből, de így, hogy leállni keményen, vitázni, ilyen még soha, és remélem nem is lesz. Én olvasgatok néha, de tényleg, tehát, hogy ez nagyon változó, ha általában akkor, amikor baromira ráérek. Viszont magamról így nem is olvasom el se a cikkeket leginkább, tehát amikor sok volt például a Giro előtt, akkor nem egyet-kettőt olvastam el, tehát nem kutattam föl, és főleg nem a kommenteket, tehát hogy nem voltam annyira kíváncsi ezekre. Arra tisztán emlékszem, hogy én lemondtam az Európa-bajnoki részvételt, és ez a szereplés után ott a Eurosport alatt voltak egyébként a Facebookon kommentek, és ezeket így végigolvastam, és azon kívül, hogy baromira örültem annak, hogy én ezt a versenyt így visszamondtam, tehát hogy addig se jutottam volna el, mint a Viktor, nem hogy akár befejeztem volna, vagy bármi. Azon kívül így baromira sajnáltam a srácokat, és nagyon-nagyon közel álltam ahhoz, hogy kommenteljek valamit, de aztán visszafogtam magam. Tehát, hogy nem, én sem megyek bele ilyen kommentháborúkba, ennyire azért nem aljasodom le. Filutás úr neten vitázgat a neten, vagy azért ennyire nem? Általában csak Marcival szoktam, amikor élőadásba felkóstol az Eurosporton. Nem, nekem van egy olyan mondásom, hogy buta emberekkel csak pihenőnap foglalkozok, szóval amikor pont pihinapom van, és mondjuk látok valami vicces kommentet, akkor néha szoktam reagálni. Hogyha mondjuk Ati aláírnak valamit, vagy hasonló sportás teljesítmény alá jön valami rosszalló komment, akkor néha őket beszoktam védeni, és akkor utána nem szokott sok komment jönni utána, csak nagyon sok like az én kommentemre, és néha leállok, de erről le kéne szoknom, csak az a baj, hogy nagyon vicces hozzászólásokat szoktam fűzni mindenhez, és erről nehéz leszokni. De amúgy Viktor, tehát mit kellett volna ott mondanom az Eurosporton, hogy figyelj, amúgy baromira örülök neked, hogy te lettél a magyar bajnok, most minek hazudjak ebbe bele? Tehát én akartam nyerni, és amúgy egész nap kidolgoztam a belemet az Erikért. Ezek után, hogyha örülnék annak, hogy te lettél a magyar bajnok, hát szerintem fejbe lőném magam. Jó, de az erős túlzás volt, hogy azt mondtad, hogy olyan ember viselhetni, akit mutat is a tévé. Hát de most nem.
A Hongri mutatott a tévé. Atin lenne, akkor most a magyar bajnoki mezre vette volna fel a rózsaszínt, és amikor levették róla a rózsaszínt, akkor tök boldog lett volna mindenki, mert megint látják, hogy ő a magyar bajnok is. Hello, ő magyar. Végre rajta van megint Én inkább erre azt mondanám, hogy ennyi erővel akkor miért nem engem mutat a tévé, miért nem én vagyok olyan csapat. Azt hogy csinálom, Béla, hogy nem magamat mútolom, hanem mindenki mást? Miért? Azért, mert mikor viseltette a rózsaszínt? Egyszer belebújta, hagytam, Nem bújtam bele. Megkérdezted, de Jó, csak mondtam, hogy nem bújok bele, mert rossz szó, mert van itt egy kis passzív agresszió a részedről, úgy érzem. Még mindig. Nem, hát ez úgyis ki lesz vágva, de most nem értem, hogy miért voltál annyira felháborodva. Majd túlteszed rajta magadra, Marci, majd amikor jövőre is elverlek, akkor majd már hozzászólsz. Ati igazából csak nem a trikót engedte felvenni, hanem az Intimacy ajándékcsomagot, nem? Ami a fehér trikóhoz járt. Kommentek után média, Walter úr mondjuk kiemelkedik az itteni 4-esből, de hogy viseli ezt a komoly érdeklődést? Volt szerencsém végignézni a Giro prezentáción az interjúkat. Hát azt nézni fárasztó volt, hogy emberről emberre jártál. Igazából nem olyan vészes. Próbálom kicsit úgy felfogni, hogy ez tényleg azért kell a sportnak, meg hát nyilvánvalóan hazudnék, azt mondanám, hogy ez nekem se jó, vannak ennek előnyei, azon kívül, hogy azért fárasztó, de például egy ilyen napon, mint a Giro bejelentés, vagy mondjuk ami a verseny, a Giro utáni sajtótájékoztató volt, akkor ugye így rákészül az ember, akkor ott az bírja órákig azért, mint ami a Hősök terén volt, azt álltuk a sarat a Marcival, felkészül az ember lelkileg, mi azért bírjuk a monotonitást, így a bringázásból adódóan, úgyhogy ezzel nincs baj. Igazából az összes többi része, ami kicsit nehéz, nekem inkább így nemet mondani, nem esik olyan jól. Valahogy mindig azt látom, ha valaki meghív akár egy podcastba, vagy valahova, hogy ott az ember, ő lelkes, ő szeretne valamit, vagy akár csak ki van neki adva feladatba, hogy interjút készítsen velem, és én meg egyszerűen nincs hozzá kedvem, de valamiért mégis igent mondok, mert tudom, hogy rajta csattan gyakorlatilag az ostor, hogy így mondjam, és emiatt meg így sokszor nehéz, meg elhúzódik. Ma is akartam nézni a nyerőpárost, úgy látszik már 1 percről lemaradtam, már 2 percről lemaradtam, úgyhogy vannak ilyen elfoglaltságok, de meg lehet szokni, meg igazából megtanulok nemet mondani, meg kellett azért a Giro után egy ember, aki segít ebbe, úgyhogy igazából ráhárítom a nagyját. Eriknek úgy dobnám tovább a kérdést, ha még emlékszik rá, hogy mi volt egyébként, hogy jó így melózni, hogy téged azért annyira, meg Marcinak is egyébként, hogy téged azért annyira nem keresnek, vagy annyit nem keresnek, vagy nem tudom, jó lenne ilyen Valtteri magasságukba jutni. Néha azért azt gondolja az ember, hogy milyen jó lenne ilyen nagy sztárnak lenni, de aztán meg tényleg ott a valóság, amit én is ugyanúgy láttam, mint a Giro bemutatón, hogy kb. 3-4 órán keresztül özömlöttek az emberek Ati felé, és tényleg nem hagyták nyugodni, nem bírt meginni egy pohár vizet. Az azért kemény része ennek a dolognak. Nyilvánvalóan vannak pozitív hozadékai, ez például a negatív, ez annyira nem vonz, és jelenleg nem is vagyok ilyen helyzetben, hogy ekkora sztár lennék, de nyilvánvalóan mindig egyre jobbak akarunk lenni, amivel az is jön, hogy egyre ismertebbek leszünk, és egyszer el fogunk jutni ilyen magasságokba, szóval fel kell rá szép lassan készülni, és hát úgy gondolom, hogy ez ennek a munkának az egyik része, szóval ehhez hozzá kell szokni. Hát engem se keresnek meg szerintem fele annyian sem, mint az Ati, teljesen nyilvánvalóan. Azért ezt a részét nem annyira irigylem. Mesélt nekem Ati, hogy nem is tudom, este 10-re ért a hotelba aznap, amikor felvette rózsaszínt, hát akkor én már falra feltett lábakkal néztem valamit, vagy nem tudom, pörgettem az Instagramot, fogalmam sincs, mit csináltam, de a lényeg, hogy már vacsorán, masszázson, mindenen is túl voltam. Ez a része abszolút nem hiányzik, de ez vele jár. Tehát ha egyszer én veszem fel a rózsaszín trikót, akkor valószínűleg állni fogom ezeket a kihívásokat, vagy hogy fogalmazzak. Vagy nem adsz interjút. Így van. Figyelj, Filu, neked nyáron volt, azt hiszem tévében, talán élőadásban egy elég durva, de igaz mondatot, hogy a magyar bajnoki trikóval nem foglalkozik senki, szóval nyilván te se vagy... Nem ezt mondtam. Akkor bocsánat, pontosíts. Rajtam van a bajnoki trikó, de senkit nem érdekel rajtam kívül. Azt is mondtam is, hogy titkolják. Jó, hát de ez tény. De az is tény, hogy csak egy bajnoki trikóval nem lehet elkerülni sehova. Mondjuk most sikerült, de nem olyan szintre, mint ami a srácok vannak. De én kicsúsztam ebből az időből, amiben ők még benne vannak, nekem most abból kell gazdálkodnom, amin van. Itt mire gondolsz, hogy titkolják?
Hát figyelj, volt talán idén kevesebb, mint 4000 versenykilométerem, úgyhogy a sprinteremnek, akinek én vagyok elvileg a felvezetője, meg a segítője, annak meg majdnem 3-szor annyi, mint nekem. És van nekem egy olyan csapatfőnök, aki próbál engem ingyen megtartani a csapatánál, de én ebben nem vagyok partner, és ugye hát, hogyha nincs eredményed, akkor nincsen jövőd, nincsen csapatod, ami felkarolna téged, hogy ez a srác megint nyert egy versenyt, ezt lehet le kéne igazolnunk. Neki viszont ingyen tök jó, hogyha ott kerékpározik valaki. Szóval próbálj egy titokba tartani az olyan embereket, akikbe van potenciál mondjuk az elkerüléshez. Említettük ezeket a nagyon mély tudású kommentáló embereket, illetve hát gondolom azért a magyar sajtónak a hasábjain is megjelennek olyan cikkek, amiben el vagytok ti már temetve. Motivál ezt titeket egyáltalán, vagy inkább csak félre rakjátok a jó sok hülye? Engem amúgy motivál, mert igazából a legnagyobbakban nem nagyon kötnek bele. Én úgy vagyok, hogy megpróbálom a kommentelő szemével nézni, hogyha mondjuk elérek egy akármilyen x-edik helyezést egy versenyen, és azt írja, hogy jó, de ez voltak előtte még 10, akkor én is inkább megpróbáltam ezt kivenni a kommentből, hogy hát igaza van, voltak még előttem 10, még nyerni is lehet. Az nem jó, mikor ugye rossz indulatúan mondják, mert mit tudom én, most például pont a Lombardia jutott eszembe, hogy nem gondoltam volna gyerekkoromban, hogy azért 15-be vagy 20-ba meg tudok jönni egy ilyen kiemelt klasszikus versenyen, főleg a Lombardián, ami ugye a legtöbb szintet tartalmaz közül az 5 verseny közül. De hát igaza van, hát hasonlítsuk magunkat mondjuk a Hosszú Katinkához, vagy bármelyik nagy sztárunkhoz, akik mindent megnyernek. Szóval, hogyha a sajtó is odarak minket, az emberek nem ismernek minket, azt várják el tőlünk, hogy tényleg ugyanolyanok legyünk. Úgyhogy szerintem ebbe... Jó, hát azt a sajtó meg nem mondja, hogy viszont az úszósportot a világon 200-an csinálják, a kerékpárosok közül viszont a mezőny 200 versenyenként. Sajnos ezt nem írják le sehol. Nem, sok minden hülyeség is van amúgy abban, amit most mondok, de igazából néha jó így, hogy a földön tartanak ezek a kommentek, hogy oké, most nyerted ezt, nyerted azt, nézd meg a Pogácsárt veled egyidős, hasonlítsd magad a legjobbhoz, és néha így jók ezek a kommentek szerintem erre, hogy tényleg úgy vagy vele, hogy oké, akkor elérek valami olyat, ami beleköthetetlen. Hát úgy, amiatt, hogy nem igazán szoktam olvasni, főleg így szezon közben így nem igazán tudok erre válaszolni, hogy most motiválna vagy sem, mert nincs igazából miből merítenem azt a motivációt ebben a témában. Valahol máshol kell keresgélnem. Valamennyire nyilván motivál, de én inkább ilyen, nem is tudom, hogy fogalmazzak, hogy ilyen belső motivációból próbálok jobb lenni, tehát hogy most az már az, hogy valaki ezt mondja, valaki azt mondja, valakinek szimpatikus vagyok, valakinek nem, az olyan nagyon sokat nem befolyásol, egész egyszerűen szeretnék évről évre fejlődni, az vagy összejön, vagy nem. Azt nem szeretem, amikor így ilyen leírnak, lenéznek, és akkor van bennem egy ilyen kicsit ilyen csak azért is megmutatom dolog. Tehát végül is valamennyire igen motivál. De most engedjétek meg, hogy félbeszakítsalak titeket, és iktassunk be egy frissítőzónát, rakjuk el magunkat jövő hétre, és folytassuk innen. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, srácok. Nektek meg, akik meghallgattak minket, nektek meg különösen. Úgyhogy, ha tetszett, akkor adjatok egy pozitív review-t, osszátok meg, vagy ha még ennél is jobban tetszett, akkor támogassatok minket Patreonon. De szerintem ennél is fontosabb, hogy menjetek egy jót bringázni, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!